Donka Noéminek hívnak, és a Papírszárnyak oldalt vezetem a közösségi média felületein. Utazós tartalomgyártó vagyok, és szeretem megmutatni a hazánk, illetve külföld látnivalóit. Én először Lengyelországban, Krakóban jártam, és ez, hogyha jól emlékszem, akkor 2005-ben volt, szóval nem most. És engem igazából a történelmi háttér érdekelt leginkább, és emiatt utaztam Krakóban, és utána igyekeztem felfedezni az ország egyre több nagyvárosát. Így jártam Varsóban, így jártam a tengerparti részen, Gdańsk környékén, illetve voltam Zakopánéban is a Tátrában a téli időszakban. A két utazásom között az első, illetve az utána következő utazás között szerintem legalább 10 év eltelt, mert igazából a környező országokat fedeztem fel, és úgy voltam vele, hogy a legközelebbi úti célt már megnéztem Lengyelországban, ami viszonylag könnyen elérhető Budapestről, és ezért utána nekem Lengyelország kicsit lekerült a térképről, de utána egy üzleti út miatt utaztam Varsóba, és akkor újra felfedeztem magamnak az országot, és akkor beleszerettem, hát főként egyébként a gasztronómiába. Azért szeretem nagyon a lengyel gasztronómiát, mert nagyon kevés húst fogyasztok, és az országban nagyon sok lehetőség van vegetáriánus ételek elfogyasztására, és igazából amit nagyon szeretek náluk, hogy nem csak egyfajta vegetáriánus étel van, mint mondjuk nálunk a legtöbb étteremben, nem az, hogy van egy rántott sajt, és akkor igazából ennyi, hanem nagyon sokféle étel közül lehet választani, és nagyon ízletesek, és szerintem a legegyszerűbb fogásokat is valahogy nagyon ízletesen tudják elkészíteni. Nem tudom, hogy mi a titkuk, de valami van, az biztos. A borscs, a kedvenc ételem, a céklaleves szerintem az egyik legjobb. Az nem csak Lengyelországban található meg, de a lengyel konyhának is az egyik fontos eleme, és azt nagyon-nagyon szeretem, illetve nem tudunk elmenni, ha már a gasztronómiáról van szó, és nem szorosan az ételekről beszélünk, de azért meg kell említeni a vodkákat, a lengyel vodkákat, ugyanis szerintem azok is nagyon fontosak, mert az is a kultúra részét képezi, és ezt nem úgy kell elképzelni, hogy van egyfajta vodka, vagy kétfajta vodka, hanem több százféle vodka van. Van egy étterem Varsóban, ahol 750 fajta vodkát lehet kóstolni, és van kávés vodka, wasabi vodka, szóval egészen elképesztő választék van a vodkákból, és szerintem ezt is érdemes megkóstolni, nem az alkoholfogyasztás miatt feltétlen, hanem mert ez is a kultúrájuk része. Jártam eddig Varsóban, ugye a fővárosban, ott 2-szer jártam, voltam Krakóban, Zakopánéban, és a tengerparti városokban, Gdańskban, Sopotban és Gdyniában. És a kedvencem egyébként Gdańsk, mert szerintem az a leggyönyörűbb az összes közül, de Varsó a legizgalmasabb, hogyha még mondhatnék a kedvenc mellé egy legizgalmasabb várost, akkor az Varsó lenne, mert annyira sokszínű az a város, és szerintem a legtöbb utazó nem is feltétlen teszi a térképére Varsót, mert nem tűnik kívülről talán annyira izgalmasnak, de hogyha az utazó odaér, akkor szerintem csak izgalmat lehet találni, és nem véletlen, hogy én is 2-szer voltam már ott. Én azt szerettem nagyon Varsóban, hogy emberléptékű, könnyű közlekedni benne, a tömegközlekedés az nagyon jól kiépített, én biztonságosnak éreztem mind a 2 alkalommal, pedig éjszaka is azért mászkáltam a városban. Rengetegféle étterem közül lehet választani, sok a látnivaló is, ott van a történelemnek a nagyon szép múltja, és ott van egy kicsit tragikus második világháború sors is, ami megelevenedik Varsó belvárosában is, és szerintem ezeknek az összessége teszi igazán izgalmassá Varsót. És jártam Łódźban is, ami Varsóhoz nagyon közel található, vonattal könnyen el lehet érni azt a várost, és ami nagyon különleges benne, hogy a filmiparhoz nagyon sok szálon kapcsolódik a város, és én egy olyan szálláshelyen szálltam meg, aminek privát moziterme van, és ők naponta 2 mozifilmet vetítenek le, és csak a vendégek mehetnek be ebbe a moziterembe, és a Harcosok klubját néztem meg, ott is elképesztő élmény volt, úgyhogy igazából majdnem az enyém volt az egész moziterem, kaptam popcornt, szóval egy óriási élmény volt. A Tricity, a 3 város, az igazából 3 tengerparti, Balti-tenger melletti város foglal magában, Gdańsk, Sopotot és Gdyniát. És szerintem azért nagyon különlegesek ezek a települések, mert mind a 3-ba valamilyen szinten beszivárog a tengernek az életérzése. Van, ahol kicsit az építészetben, van, ahol a gasztronómiában, van, ahol a városnak a képébe, van, ahol a történelmi utalások kapcsán lehet találkozni a tengerparti
fontosságával a városnak, és emiatt szerintem nagyon izgalmas mind a három város, és mind a három város nagyon más, és mást érdemes megnézni bennük, és másra érdemes fókuszálni szerintem. Én azt tapasztaltam, hogy nagyon kedvesek a turistákkal, és nem éreztetik azt, hogy ők turisták, illetve amit én nagyon szerettem, hogy az autósok nagyon előzékenyek, és ez nagyon kevés helyen van szerintem a világban, ahol ennyire ez érezhető. Meglátják, hogy érkezik a gyalogos, és már akkor lelassítanak. És emiatt mondjuk autóval kicsit nehezebb is közlekedni Lengyelországban, mert mindig át kell engedni a gyalogosokat. Úgyhogy ez nagyon-nagyon tetszett, illetve most már szerintem mondhatom is, hogy vannak lengyel barátaim, és ezeket a barátságokat amúgy sokszor munka során tudtam kialakítani, és találkoztam olyan emberekkel, akikkel utána még a mai napig tartjuk a kapcsolatot. És voltak hajnalba, vagy hajnalig tartó vodkázások, beszélgetések, éttermezések, úgyhogy nekem ez abszolút egy pozitív élmény volt Lengyelországgal kapcsolatban. Wrocławban nagyon szívesen elmennék egyébként, arról csak jót hallottam, a karácsonyi vásárukról is sokat hallottam, hogy az nagyon szép, illetve bár már jártam Gdańskban, de szívesen visszamennék, mert hallottam, hogy a karácsonyi vásár az ott is nagyon szép, úgyhogy egyszer azt is szeretném megnézni, illetve Krakóba is nagyon szívesen visszamennék, mert bár ugye jártam ott, de az nagyon sok ideje volt, és amilyen ütemben fejlődnek ezek a városok, én biztos vagyok benne, hogy amit régen láttam, az most már egy teljesen más arcát tudnám mutatni a mai világban. Ami nekem kifejezetten tetszett Varsóban és Łódźban is, az az, hogy hogyan használták fel a régi ipari épületeket. Ugye ezek korábbi akár gyárak, volt például szövőgyár, ahol jártam, és ezek akár óriási komplexumok is. Ugye a legtöbb európai országban ezek elhagyatott épületek, és állnak a város szélén, és semmire nem használjuk őket. Viszont Lengyelország felismerte, hogy ezzel valamit jó lenne kezdeni, és Varsóban is és Łódźban is nagyon sok épületet revitalizáltak. Ez ugye azt jelenti, hogy felújították ezeket az épületeket, de meghagyták azt a hangulati elemet, vagy nagyon sok olyan hangulati elemet, ami a régi kort idézi. És emiatt az embernek van egy olyan érzés, hogy igen, mondjuk egy modern plázában sétál, de látja azokat a csempéket, meg azokat a lámpatesteket, amik mondjuk 100 éve vagy 150 éve voltak ugyanazon a helyen. És szerintem ez elképesztően különleges, és emiatt én nagyon szeretem ezeket a helyeket Łódźban is és Varsóban is, és rengeteg van belőlük, szóval nem az van, hogy egy ilyen épület van, hanem nagyon sok, sokszor ezek komplexumok, van bennük mozi, táncterem, rengeteg étterem, üzletek, plázák, kávézók, szóval nagyon sok hely is jár oda, olyan szempontból is szerintem érdekes, hogy el lehet vegyülni a helyiekkel, de közben meg egy kis időutazás is. Szerintem nagyon fontos, hogy Lengyelország történelméről is egy kicsit meséljünk, illetve beszéljünk, és különösen kiemelném a második világháború időszakát, ami ugye nagyon megviselte Lengyelországot. De azt gondolom, hogy ők próbáltak újjáéledni ebből az időszakból, és valami olyat alkotni, ami az ország előnyére válik, és ez nagyon sok területen megfigyelhető. Ez ott van a hétköznapokban, a múzeumokban, szerintem az emberek hangulatában, illetve abban, hogy a régmúltból elég sok mindent próbálnak meg becsempészni, akár a gasztronómiába is. De próbálják visszahozni a korábbi alapanyagokat, amit régen használtak, azt próbálják meg beépíteni most a konyhába, illetve rengeteg nagyon izgalmas múzeum van, szomorú háttérrel, de közben meg ugyanúgy fontos része a hétköznapjainknak az, hogy értsük a történelmet és szembenézzünk vele. Kiemelném a Varsóban található Polin múzeumot, ami nagyon megrázó, de közben meg nagyon szép múzeum. Ez a zsidóság történelmét igazából mutatja be az egészen a zsidók Varsóba költözésétől kezdve, vagy ahogy megjelentek a zsidók Varsóban a napjainkig. Számomra nagyon letagolózó volt ez a múzeum, és én jártam Auschwitzban, ami szintén egy nagyon borzalmas hely, viszont Auschwitzban talán annyira sok a borzalom, hogy azt nehéz feldolgozni, viszont ebben a múzeumban kicsit emberközelibben lehet meglátni ezeket a történéseket, és kicsit személyesebb történeteken keresztül mesélik el, hogy mi történt a második világháború során a zsidókkal,
és rám emiatt ez a múzeum olyan nagy hatással volt, hogy hát én ott sírtam igazából a múzeumban, szóval azt én mindenkinek ajánlom, nem a sírás részét, de azt, hogy nézzen szembe azzal, hogy ez is a történelmünk része, és a lengyel történelmnek egy nagyon fontos része, és a múzeum ezt nagyon szépen mutatja be, úgyhogy ezt is nagyon ajánlom. A lengyel nyelv szerintem talán annyira nem lehet nehéz, de hogyha valakinek van mondjuk valami háttér kapcsolata valamelyik nyelvvel, akkor szerintem az sokat segíthet, ami ebbe a nyelvcsaládba tartozik. De a legtöbb helyen amúgy beszélnek angolul, úgyhogy ez nagy könnyebbség, hogy a turistáknak szerintem ezzel nem kell nagyon foglalkozni, mert tényleg a legtöbb vendéglátóhelyen, szállodában ez nem jelent gondot szerencsére.